megmertek, akikkel egerek gecizlek, bazd meg. Hát itt van az ősz, itt van újra, rajtam pedig a menetrendszerű csíkos pulcsi, de már nincs, viszont új műsor van. Az első 2-4 turné állomásáról fogunk nektek közvetíteni, ahol is Kazincbarcikán jártunk, és az ott élő fiatalok megmutatták, hogy milyen Kazincbarcika, hogy kell mulatni, mit tudnak ők, és mik a nevezetességek. Sikerült elcsípnünk a helyi lakosok mellett a Caliban zenekart, és akiket elcsíptünk egy-két szó erejéig, akik válasz is, ami felkeltettük az érdeklődéseket. Kedves nézőink, próbáltuk a helyi gyerekekből kiszedni, hogy mi az igazi kazincbarcikai nevezetesség. Megtaláltuk itt hátul a raktárba, és a nevezetesség a Trombi Dumbi Tonic ízű ital. Hey, this is Caliban, you're watching Chapter 8. What are your impressions from Hungary? Like I said, the people were great and the weather was fine. We have a nice hotel and nice drinks and everything is great. So. Sehol nem vagytok. Azt se tudjátok, hogy mi fán terem a dió. If a fan is looking to the show, how does he know that you are having a good time on stage? What are the signs of that? We move. I think, yeah, pretty simple. We move. Yeah. Kazincbarcika nevezetessége. A borsali sört. Figyeljen, az a műfáz. Azon kívül semmi sem. Most felépítették az új bíróságot, de elmennek vele a hokiba. Szeretjük a kis lángos sütőt itt a sarkon. Azon kívül szeretjük még a dörzsámpájánkat. A dörzsámpájánkat, azt nagyon szeretjük. Dörzsámpájánkat szereted? Persze, lehet pizzás táskát kapni ott kint a helyszínen, az ugrajtó közelében. Has anyone stolen something from Caliban on tour? It happens, you know. We toured in UK and someone stole our life clothes. And the worst, also in the UK, two guitars got stolen. A guitar and a bass. All the pedals, like tuner and noise suppressor, all those pedals. And the wireless systems, all gone. Azt mondják, hogy itt a helyi dörzsámpáján lehet ánuszrózsa vadászatot csinálni. Vannak ilyen programok külön, ilyen ánuszrózsa vadászat. Az alkohol bűnvárosa, semmi más. A gyerekek, emberek, felnőttek, többnyire így nőnek fel. Hogy hegyek között. És többnyire. Körbe vannak véve a hegyekkel. Mi az, amit minden egyes magyarnak tudnia kell Kazincbarcikáról? Ez egy jó hely, jó hely. De mitől jó hely? Ez egy jó hely, baze. Hogy hívják a te megyét sörét? Borsodi. Hogy hívják az alamegyei sört? Borsodi. Ha majdnem. Tehát mit üzensz az alaiaknak? Borsodi. Nehéz a fejed! If we would make a tour film of Caliban, what would be the title? Destroy the world. I don't know. Maybe just chaos. Because when we on tour, it's always chaos. Yeah.
when we are on tour, it's always chaos, so maybe chaos all over the world tour, whatever. What's the meaning of life? Meaning of life, to have fun, to do what you want and do the best you can. Yeah, live your life how you want and do what you want. Kéne valami mutatvány mutatni, amit fel kell adni az allergiaszegeknek, próbálják meg utánozni, mert úgysem tudják, amit te csinálnál itt. Akkor engedd a fejemet. Jó. Bocsi, bocsi, tarka! Se fülös, se farka! Oda megyünk lakni! Ahol te jött kapni! Az itt karcka, nyáu! Nyáu! Ezt csinál utána. Az az igazság, hogy délután kurva nagy kakáltam. Én most fingottam a legnagyobbat a világon. Egyszer láttam egy tarkabobot. Borsod megyébe, ez a csúcs, ez nagyon jó volt. Ez nem féltek attól, hogy a zalaegerszégek ezt felül fogják múlni? Zalaegerszégek szarok. A zalaegerszégek nem múlják felül. Borsod megyét nem lehet überelni. Borsod megye, bazd meg. Van sörünk, van hegyünk, van megyénk, vannak jó csajok, és le tudunk mászni a villanyoszlopra. Echte villanyszerelők vagyunk! Kaznész Balszikán nincs sem vezetesség, én Miskolci vagyok. Milyen gyár van itt, az Isten itt, bassza meg. Borsod kem, bassz meg, Borsod kem! Ha jól tudom, az Extatikat ott gyártottál 92-ben, aztán le is bukott. Nem a Borsod kem adta ki a Next Brain második lemezét? Nem. Akkor mivel kevertem össze? Mert, ja, a Metal Hammer lett. Na, akkor a Kazinsz Barcika himnusz, hogyha még elrendetlek nekem, akkor nagyon boldog leszek. Mi a faszomat? Mi a geci az a Kazinsz Barcikai himnusz? Tőlem kérdezed? Én vagyok Kazinsz Barcikai a kurva életben. Én sem vagyok Kazinsz Barcikai. Akkor Miskolci himnusz. Kölyköd voltam! Véredből lettem! Ennyi elég is volt. Figyelj, Zalaegerszegen bekaphatják az összes faszomat, mert tudod miért? Mert tudod miért? Elárulom neked! Zalaegerszegre lemegyek, azt faszra húzom mindegyiket. Ennyi. De mondj nekik egy feladatot, amit meg kell csinálniuk. Faszra húzom őket és megpörgetem. Ők csak ne tiltakozzanak. Minden jogsom, Zalaegerszi legalább ennyit csinál meg a jövő héten! Csak annyit szeretnék kérni, hogy ha már ennyit legalább ezek a kedves haverjaim produkáltak itt Kazinsz Barcikán, akkor Zalaegerszegen minimum ennyi legyen. Lássuk, hogy mit tudnak ezek a budapesti fiúk itt a borsodi is mindenségben. Hopp. Macska erre nincs. Na tehát akkor láttátok, hogy hogy kell viselkedni egy ilyen 2-4 városban megjelenési bulin. Legalább öltözzön be valaki jelmezbe, vagy igyon meg egy borsodi sört, vagy pedig... Még egyszer a tisztázás érdekében, hogy lesz januárban egy 2-4-es buli, ahol pedig ki fogjuk sorsolni, hogy melyik volt az a város, amelyik a legbebaszósabb, legmulatósabb 2-4 város volt. Úgyhogy legalább egy ilyet, vagy még jobb előadást szeretnék látni az zalaegerszegiektől. Tehát akkor most szombaton 20-án találkozhatok velünk a Klub Grabowskiban, vagy Grabowski Klubban, az Zalaegerszegen. Azon kívül, aki esetleg nem Zalaegerszeg vagy környékbeli, az menjen el mindenképpen pénteken, azaz 19-én a Kékjukba, mert a She Fabul Angel, az Amber's, a Fallen Into Ashes, a Tequila Akció és a Nesmith fog játszani.
És maradt 20 másodpercünk, úgyhogy be kell mondanom gyorsan, hogy a Fürge Róka Lábak zenekar énekest keres, valamint itt a képernyő alján most megjelenik egy link, ahol le tudtok tölteni mindig a legfrissebb albumokból egyet, és utána majd megveszitek magatoknak, és támogatjátok ezzel a zenei part. Kösz! Hello, jövő héten 2-4 Zalaegerszegen találkozunk. Hello! Zalaegerszeg, K-Sui!